Mi Hazánk mozgalom első perctől és mindig is, mindenkor ellenezte az akkumulátorgyárak építését. Mi tulajdonképpen minden környezetre káros tevékenységet ellenzünk, és minden olyan támogatást külföldi cégek irányába, amely magyar adófizetők pénzéből történik. Innen szólítom meg a térség parlamenti képviselőjét, Aracki András urat, akinek egy cifra szélső jobbozáson kívül csupán egy hisztériakeltésnek minősítő, a lakosság aggodalmát hisztériakeltésnek minősítő kijelentése futotta a parlamentben. Azt kérdezzük Aracki úrtól, hogy kik fognak itt dolgozni ebben a gyárban. Hiszen egyértelmű, hogy a pártja rejtett migráns betelepítést folytat. Kik és hol fognak ezeknek a migránsoknak lakhatást biztosítani, a családjaiknak megélhetést, életteret adni? Tudja-e Aracki úr, hogy miként fogják kárpótolni a helyieket, akiknek az ingatlanai már is 20%-kal kevesebbet ér, mint az akkumulátor szerelő üzem ügye előtt? Gödön az akkumulátorgyárból 88 tonna magzatkárosító vegyszer jutott a levegőbe az elmúlt időszakban. Hol itt a gyerekszületésekért tett erőfeszítések érdekében elköltött milliárdok értelme? Gödön is más sem hallottunk, mint az Aracki féle hangoztatott szigorú környezetvédelmi előírásokat. Azokat is azóta is minden akkumulátorgyárat botrányok, megbetegedések, és azok, amik például mindenhol, minden nap ilyen híreket kapunk róluk. Mi a véleménye Aracki úrnak, hogyan lehet egy raktárépületben egy ilyen veszélyességű tevékenységet folytatni, alig néhány száz méterre a lakóingatlanoktól? Hallottunk mi már mindenféle fantasztikus környezetvédelmi előírásokról, meg csodálatos technológiákról. Az ember, ha elhinné mindent, amit mondanak, az az érzésem, hogy most már könyörögnünk kellene, hogy ne egy vagy kettő, hanem inkább négy ilyen akkumulátor szélszerelő üzemet hozzanak ide, mert egyre szebb lesz minden, egyre jobb lesz a levegő meg a víz. Úgyhogy én azt mondom, hogy szégyeljék magukat, akik ennyit hazudnak ezzel kapcsolatban. Az Andradáról, mint szlovén cégről hallunk. Folyamatosan viszont itt koreaiakat látunk a háttérben. Tudja-e Aracki úr, hogy valójában kik is állnak ennek az akkumulátor szélszerelő üzemnek a hátterében? Vajon merre vezetnek az utak? Hiszen lehetséges, hogy a nagy távol-keleti gyárak már most készülnek arra a nyilvánvaló tényre, miszerint a leselejtezett akkumulátorokat később oda kell visszaszállítani, ahol azok készültek, ahol ezeket gyártották. Eszerint tehát az akkumulátor nagyhatalom Magyarország, mire lecseng az elektromos autó biznisz és őrület, mire kövérebbre híznak a termőföldjeinken és vizeinken a gyártott akkumulátorokon a mögöttes nagyurak, addigra Magyarország egy akutemetővé, egy hatalmas, veszélyes hulladék lerakóvá silányul, és ahelyett, hogy Európa éléskamrája lenne, gyakorlatilag tönkreteszik az országunkat. Aracki úr és Orbán úrtól kérdezem, hogy vajon hol van ebben a képletben a magyar nép? A Mi Hazánk mozgalom mindig is ellenezte az akkumulátor nagyhatalommá válást, mindig is a termőföldben, az egészséges élelmiszerekben, az ivóvizeinkben és gyógyvizeinkben hittük, és mi ettől akarunk nagyhatalommá válni.